Kettős felfedezés a Kispéter barlangban, a Szentözsép barlang évfordulóján. Sziasztok! Ez most egy kicsit újfajta videó lesz az eddigiekhez képest. Az a lényeg, hogy sokkal bővebben vágtuk össze az anyagot. Ha valakinek nincs ideje végignézni, semmi gond, a honlapunkon van egy bejegyzés, ott ugyanezt egybe elolvashatja. Ha viszont valaki szeretne egy kicsit mozizni, akkor nyugodtan üljön le most a számítógép elé, vegye fel a fejhallgatót, készítsen elő egy zacskó pattogatott kukoricát, és jöjjön velünk egy ilyen virtuális felfedezésre, pontosabban 2 virtuális felfedezésre. Ez a Fenekes akna teteje, a nagypénteken föltárt szakaszban vagyunk, -70 méteren. Körmös szoros szűkülete. És meg is érkeztél az új részbe. Már a másodszor. Te hol a túróba vagy, te farkas? Hol a túróba vagy te? Itt a túróba vagyok én. Oda így be lehetett menni? Itt ebbe a túrészgépbe, igen. Konkrétan ezeket a 2. vizsgáló éleket kell lecsapni valahogy innen, és átfututok úgy. Így van. Nem szűk szárkú. Na és ott mi van a túloldalon? Előre. Ott már nem szűk? Megy előre egy ilyen szűkületekkel tagol, de általában állva járható, viszonylag keskeny hasadék. De amúgy már most is fényévekkel kényelmesebb. És amúgy lehet, hogy ugyanoda vezet, mert a húzat innen jobban jön, mint onnan. Nem fogod tudni ezt úgy kívül. Ó! Hát ez tényleg állva járható. Mekkora lúzerek vagyunk, hogy ezt itt hagytuk? Farkas! Merre mentél? Óvatosan, le ne essél. Óvatosan. Van kötelünk is, vissza tudunk menni érte. Megy az akna lefelé, adtok egy követ. Adunk egy követ, várj. Ez megállt valahol, egy gömbölydedebb követ adjatok. Gömbölydebb követ, hát nem a kőboltba vagyunk. Hátulról Itt egy adjatok. másik ilyen lapos, nincs Na, gömbölydebb. beljebb mászom egy kicsit, hát onnan hatékonyabban tudod. Itt dobálni, menjünk le, nem kell dobálni. Na, hadd dobjak még egy követ. Jó, még egyet dobjál. Na figyelem, hallgatózzatok, kezdődik a koncert. Azt a bitang! Hát ez, Én még ilyet életemben nem hallottam! ez 30 méter meg kell, Ez hogy több. legyen. Figyelj! Több. Farkas, a Szentözsép barlang bejárati aknába lepattogott a kő, az ennél rövidebb volt. Ez ennél rövidebb volt, és az 35 méter a felszíntől. Egy dolog miatt megszídlak. Nem préselődtem be már akkor. Itt volt szabadon a járat, basszus, és elmentünk mellette, és kis hián befutcsoltnak nyilvánítottuk, és azt mondtuk, hogy menjünk inkább máshová bontani. Na mindegy, ettől függetlenül Jakucs László idézet jut az eszembe. Azt hiszem, ritkán fordul elő, hogy egy kutató ekkora örömmel veszi észre, hogy számításaiba hiba csúszott. Erre az ördög még. Na most csúvom. Vissza, de ez nem olyan nagy tér vissza. Ez ilyen 1-2 méter széles tér. Na, hadd nézzem meg. Nem akarok oda lemászni, mert szerintem ide kötélkében. Hát ott be kell lökni 2 követ, azt mindenképpen. Az látszik. Na, azt lehet, hogy jobb, hogy te csinálod. Jó, Szerintem az karabinereskül add át nekem. az lesz. Hát lehet, hogy fog kelleni egy polszter, meg egy kalapács. Na, nem biztos. Nem fog. Hát ez nem esik sokat. Csak 20 Max, méter. max 20 métert esik.
Na most csak egy probléma, hogy nem látok be oda, hogy mi van ott. Márpedig én szeretnék előbb belátni, és utána lemenni. De így csak annyit tudunk, hogy rohadt mély. Vissza kell jönnöm kicsit ehhez. Megkísérled a lemászást? Meg. Stop. Na, kérem szépen, megy a GoPro? Megy. Akkor földerítés indul. Szerző aláereszkedik az ismeretlen mélységbe. Majd hívjátok Adamkút. Ha látnék valamit, az rohadt jó lenne. Na, ott van lépés, jó. Hát, én azt mondanám, hogy nem vészes, de hát nem tudom, hallod? Azért szerintem, ha biztosítjuk a többieket, nem vészes, de én azért nyugodtabb lennék, ha bekötnénk ide egy kötelet. Figyelj, a kapaszkodókötélnek bekötni az előző kapaszkodókötelet. Teljesen jó, csak hogy nem találtatok fűzőlyukat. Mondtam, hogy keressetek, és nem csináltok semmit. Találtunk. Jó, akkor az vissza kéne menni érte. Na. Ennyivel. Lelöktem, mert veszélyes volt. Megy. Na, akkor szükület megszüntetés. Paleo módszerrel. De jó hangja van. Azt hittem, hogy könnyebben lejön. De ezt még egy-kétszer megütöm, ezt a másikat. Mert ennek a hangja se szép. És ez van útban. Nincs szűkület, ennyi volt. És azt kérném majd, hogy itt, miután én videózok, ráthárul az a nemes feladat, hogy itt lefelé biztosítsad a népeket, mert biztosításkor sose legyen nyújtva a térded, mert ha ráugrik valaki egy nyújtott térdedre, azonnal eltörje és mindketten leesni. Most meg, világítstok a farkast. Na, itt a lemászás, Anna völgy felderítése. Az a baj, hogy én már innen látom, hogy ez vége lesz. A 100 métert így is átléptük, az már biztos. Legfőbb a karszíszín nem lesz meg ma. Majd meg lesz vasárnap. Hosszú még a hétvége. Távoktatás mellett minden hétvége hosszú. Ugye, továbbra is így lesz, hogy 2 hetente 30 méterrel nő a langmélység. Meg volt. Ott fölfele is megy valami, de... Hát valószínűleg onnan jöttünk volna az Ivánnal, ha ott bontjuk át. Na. Mondd el még egyszer? Megy? Kifogjuk a vitorlájukból a Balatonszelet. Van pörkősebbet, nem akarunk inkább? Először az ennyire? Nem. Húsvét van meg minden. Nyílik a barlang ajtaja, vigyázzon ránk az ég ura, járjon előttünk angyala, szemünk ne lásson baj soha.
megvolt tehát az első felfedezés, mivel azonban még csak délután volt, és a fúrógép akkumulátorai is tele voltak, ezért nyilvánvalóan nekiálltunk a fenekes akna alján annak a bontásnak, amit eredetileg is terveztünk a mai napra. Betelik a memóriakártya, mire ide jön a videó. Nem baj, hogy csöndbe vagytok, mert lesz potyogás most. Mehet. Itt le fogunk férni. Igazából 1 perc lenne a belyukadás, hogyha nem akarnám igényesen csinálni, és amit lehet kiszedni, és nem befelé. De még azt mondod, hogy még nem. Hát le lehetne górni a francba a köveket, és mehetnénk lefele. Csak ki tudja, hogy jobb, ha nem lökünk le, csak azt, amit muszáj. Lehetséges, hogy még ma lejutunk? De még ezen a leszálláson ez szinte biztos. Bejutodás 2! Ez olyan, mint a... Nem tudom, nyilván nem olvastad a Bibliába. Van egy ilyen történet, talán Józsué könyve, vagy melyik? Ahol a honfoglalást írja le, hogy megállt a nap az égen, és amíg az egész országot el nem foglalták, addig nem ment le. De ez is valami ilyesmi lesz. Megáll a nap az égen, és amíg el nem érik a karszis szintet, addig nem merül le az aksi, nem leszünk éhesek, nem kell pisilni, és a fejlámpa is világít. Csak játszásból termeljük ki, mert amúgy mehetnénk, boríthatnánk lefele is. Szerintem ki kell venni itt ezt az egybeszorult követ, de alapvetően járható. A részben feneketlen aknákat tovább jutál minden nap az új esztendőben. Isten minden jót ez új esztendőben. Vissza! Tehát nem dágványt itt a kis Péter. Itt a kis Péterben. Péterben kamazni cseppkő törzsekkel, a falon kristályszőnyeggel, ez új esztendőben. Adjon Isten minden jót ez új esztendőben. Még idén fürödhessünk lenn a karszti szinten, 500 méter mélységben, Annával egyetemben. Esztendőben. Adjon Isten minden jót ez új barlang részben. Vissza kelljen fordulni kötélért út közben. Akkor a húzat legyen, hogy elfújja a ledem ez új barlang részben. Várjál, dolgozzunk is közben. A munka nem megy, csak a danolászás mehet. Adjon Isten minden jót ez új esztendőbe. Farkas, dolgozzunk is most, jó? Csinálom, csak nem felejtsd el magától. Egy. Konkrétan egy bőzőr még ebben. Igen. És aztán mi van ott, egy nagy követ kell behúzni? Na,
kiadok kézbe pár követ, azt csókolom, megnézzük, hogy leférsz-e. Adonnal. Fogod? Jó? Vigyázz, mert nincs üdesni. De fogod. Itt te már leférsz. Te látszik az alja. De a kamera nem látja, de én se látom. Na, adok egy nagy követ. Ne dobjuk már le, amit nem muszáj, ezt ne dobjuk. Lehet, hogy jobb, hogyha alá teszem a lágomat, és ezzel együtt ki tudom. Dehogy így, ja, jó, lehet azt. Mert más különben... Jó, oké. Átból behajolva. Fene kettő, hasadék. Feneketlen, fenekes, fene kettő. Ajajajaj, ez be fog szorulni. Be lehetne lökni, de ha lent megszorul, az nagy szopás lesz. Na most el akartuk fúrni, de sajnálatos módon elfogyott az akkumulátor. Úgyhogy most megpróbálom megemelni, és oda valahogy föltuszkolni, oda előrébb. Valahogy oda be kéne tolni. Ott a láboddal emeled. Igen, de az szar. Néző kedvéért mondom. Istenem. Nem mondod, hogy sikerült konkrétan elzárni az ujját? Nem, te még leférsz, de te hiába férsz alá, te nem bírod beemelni. Nekem kéne alá menni és oda beemelni. A ünnyegy legyen széttudjuk. Add a kalapácsot, nem megyek és szétverem. Na most viszont legalább jól meg lehetne ütni. Na, készen vagyunk? Kötél itt van? Miért nincs? Potyog a kő és dübörög a szél, erre jár a sok denevér, és a Pilis alatt egyszer minden barlang összeér. Bedőlt a depó, nincs visszajutás, csak előre ás, és majd lenn akarsz vízszinten, véget érhet a bontás. Ta-ta-ta-tam! Add nekem a disztót, és utána kösd a kötelet, addig én már mérek is. És majd lenn akarsz vízszinten, véget érhet a bontás. Ta-ta-ta-tam! Le kell dobni egy követ, mert itt veszélyes. Megállt! Ezek az agyag lerakódási formák. Ezek azt mutatják, hogy ezt a részt időnként elönti a víz, és utána lassan visszavonul. Itt meg a csöpögések lepucolták ilyen kis gödrökbe az agyagot. Tehát most már egy olyan barlangrészben vagyunk, amit a víz időnként el szokott önteni. Erre mondjuk van egy tippem, hogy mikor, például akkor, amikor a Macska barlangban árvíz van. Indul a mandula! Farkas, egy csomót ki kéne kötni. Igen, azt csinálom. Hát ez már van olyan mély, mint az annak föld. Már van olyan mély, és az alján még zuhan tovább a kő. Meg lesz a karszuszi. Ez harmadik barlang? Amúgy meg csak mondom, hogy itt másik irányba is még megy el sok ideig, meg itt fölfele is, de most ezzel nem törődünk. És a túlkavár is. Jaj, óvatosan!
Szerintem várjuk meg, amíg lejönnek, agyon fognak ütni minket. Én addig oda nem megyek be az esésvonalba. Itt gyere ide ki, és várjunk. Most ne lökjetek semmit a nyakamban, mert benne vagyok az esésvonalban. Szerintem. Ajajajaj. Ajaj, újabb szükület. Belekapaszkodhatok, ugye? Na farkas, a fűzőlyukat most leteszteljük. Na, kb. Ugyanilyen mélyen vagyunk, mint az Anna völgy alján, a különbség az, hogy itt még megy tovább a hasadék és zuhannak le a kövek. Ho-ho, és mi is leférünk. Valameddig legalábbis. Ha el nem zártuk a bedobott kövekkel, jöhettek. A fenekettes hasadék. Na, közel lekapaszkodhatok? Fiam. Na, nehéz úgy biztosítani, hogy ennyit tudok csinálni, aláállok. Hát az a biztosítás lényege. Hát ennyit kell csinálni, nem is kell többet csinálni. Szóljál, hogyha már olyan szinten vagy, hogy zavarok. Innen már nem olyan látványos, de mindjárt megnézzük. Na, figyelmezzünk! Nem mozogjunk egyáltalán. Azt a jó eget! Na, most vagyunk körülbelül olyan 100 méteren, 100-105 méter még mélységben, és az még 15-20 méterig leesett. Hány méteren nyílik a barlang? 260 körül nyílik a barlang, tehát ha itt már most itt vagyunk a Vörösvári horgásztónak a szintjén, és még potyog lefele a kő még egy 15-20 métert. A lámpámat gyengébb fényre veszem, mert szerintem már kezd egy picit lemerülni. Figyú, összeszedjük az összes akkumulátorunkat, egy kivételével neked adjuk, egy lámpával kimegyünk, és hozunk otthonra a pótelemeket, te meg addig menjél lefele és húzd magad utána kötelet mindig. De hova esnek le, amit ledobtunk, azt mondjad. Na, de először megoktrojálom, hogy nem fog a fejemre esni. Elférünk ott? Várjál, itt még az elég szűkös, de lefelé tágulni látszik. Mindjárt hadd nézzem meg, hogy mi van itt. Ez nagyon durva. De farkas, ott mi látszik? Ha lefelé tágul, de várjál. Hogy mész le? Már nincs kötelünk, hallod? Itt hallod, hogy leginkább majd kötél le a baktárnak. Aztán. Ott vigyázz, hogy ami a lábadnál van, nem olyan könnyű rám rökni. Nem Alá van azt támasztva, csak azért vigyázz. De milyen mázli, hogy ez nem 10 centivel szűkebb, Istenem! Áldott Uram! Medvék és barlangok, Istenem! Órára pontosan 17 évvel ezelőtt, ilyenkor a Szentözsé barlang bejárati termének az alján egy lemerült lámpával, rövidgatyába és rövidújúba ott őrjöngtem, nagy újongás közepette, és rájöttem, hogy nem vittem magammal lépőszárat, és kiabáltam föl, hogy dobjanak, de nem hallották, mert egymással voltak elfoglalva. Na! Lézer, azonnal mérünk. Ez a túloldalon ugyanoda megy vissza, ahova átmásztál, annak alája. Aha. Ez nem érdekes. Így lett nagyjából lemérve? Most hát kb. Igen, 4,334. Idáig egy ember még lefér, csak akkor neked el kell menni hátrébb, hogy ne legyél esésvonalba. Meg nekem is, mert itt az aknában végig esésvonalba vagyok. De úgy egy nagy agyagbánya, lehet, hogy ezt már jobb, ha nem is látja. Tehát itt egyértelműen látszik, az utóbbi 15 méter szintkülönbség óta végig olyan járatban vagyunk, amit időszakosan el szokott önteni a víz. Még 5 méter az alja, mindjárt lemászok. Amúgy, ha idedod a fényképezőt, akkor csinálod rólad egy nagyon jól néz ki innét, mert a fényed erős. Köszönjük a figyelmet!
A honlapunkon földalatt.hu a legfelső bejegyzésben szavazni lehet arról, hogy vajon milyen mély most a barlang. Ugye mi már ezt tudjuk, de még nem tettük közzé. Ha esetleg később nézi valaki ezt a videót, mondjuk akkor a szavazásban nyilván nem lesz annyira érdekes, akkor ennek a bejegyzésnek a linkjét megtalálja lent a leírásban. És aki megvásárolja a Felfedezések a föld alatt című könyvet, az teljes búcsút nyer. Erről van tehát itt szó. Azért kell most megvenni, mert igaz, hogy már most is elavult, de idén év végére meg aztán annyi felfedezés lesz, hogy végképp senkit nem fog érdekelni. Úgyhogy iratkozzatok fel, osszátok meg a videót, és akinek van adója, az küldje az 1%-ot. Sziasztok! És mennyi az idő? 2:48. És délután vagy reggel? Nézd az égre.